Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet abban az esetben, amikor a szeretett személy nő, és általában ilyenkor a nézők között férfiak vannak, de ez nem feltétlenül jelenti ezt. Amit még lehet tudni erről a videóról, hogy jöhetnek benne olyan információk, amit nem csak férfi nézőinknek szól, hanem bárkinek, mert hogy így előre nem tudom, hogy mi fog érkezni, mi az, amiről beszélek majd, illetve mi az, amit ő érzésein keresztül fontos, hogy megosszak másokkal is, mert alapvetően én leginkább az érzések és a gondolatoknak a ráhangolódásán keresztül kapok információt, és azt tudom megosztani másokkal, veletek. Úgyhogy ezt így nem tudom előre megmondani. És kezdjünk is hozzá, akkor lássuk. Lássuk, hogy mit tudhatunk meg erről a női nemű szeretett személyről. Mi van vele most? Mi a helyzet vele? Mi történik? Mi történik vele? Ez viszont jönni akart. Aha, igen. Ezt ide teszem. Jó, hát láthatóan neki mondjuk első ránézésre ilyen nagyon pozitív időszaka van, amikor ő a lapok alapján pusztán csak ha ezt figyelném, akkor azt tudnám mondani, hogy ő neki nagyon jó jelenlegi helyzet, ahol van, nyugalomban van, már jó ideje, és tud a vágyaira fókuszálni, tud azzal foglalkozni, hogy ő mit szeretne. És akkor itt meg becsatlakozik az, hogy amit érzékelek, hogy ezek mellett tulajdonképpen ezek nem is annyira stabil, pozitív érzések, sokkal inkább egy hatalmas kérdőjelt érzek, hogy jó ez nekem, ahol élek? Jó nekem ez az anyagi környezet, vagy az anyagi körülmény, amit már jó ideje megtapasztalok? Összhangban vannak ezek vajon a vágyaimmal? És hol vagyok én a szenvedélyem megélésével? Vagy hogyan kapcsolódnak ezek azokhoz a régi ígéreteimhez, saját fogadalmaimhoz esetleg, amikor én ezt vagy azt fogadtam meg magamnak. Tehát ilyen jellegű kérdéseket érzékelek én a háttérből, és akkor most rákérdezünk, hogy mit tudhatunk meg itt a pénzről. Ahogy mondtam az előbb, tehát hatalmas kérdőjeleket is érzékeltem mögötte, és kijött a bíró, aki hát jelenthet döntést is, és döntésképtelenséget is. Amennyiben döntést jelent, akkor azt jelenti, hogy a múlt felé fordul, és arra figyel, hogy a múltban mi volt számára érték, mi képviselt értéket a múltban. Ha döntésképtelenséget akarok értelmezni, akkor pedig az mi elbizonytalanítja, hogy a múltban sokkal kevesebb mindennel is beérte, akkor sokkal kevesebb dolgot is értékesnek talált, mint amit most megél, és akkor is jól érezte magát, és akkor is örömmel érte az életét, és lehetséges, hogy most pedig nem, hiszen kérdések merülnek fel benne. Na és most a vágyakra kérek szépen. Milyen vágyai vannak itt?
nőhöz méltóan egyszer így gondolja, másszor úgy, tehát nagyon hektikusan változnak az ő vágyai. Viszont ennek a hátterében állhat az is, hogy megijed időnként attól, hogy mit tapasztal meg saját magát, tehát hogy ő mire vágyik valójában. Tehát amikor megengedi azt, hogy ő az érzései tekintetében, vagy éppen a szenvedélye tekintetében kifejeződésre jusson az ő igazi vágya, akkor ez őt hát tényleg megijeszti. Nem tud vele mit csinálni, mert ez számára ismeretlen, elképzelhetetlen, hogy na de ezt én hogy? Szóval, hogy valahogy így érzem, hogy ő ezt így éli meg, és ezért van az, hogy egyszer megengedi magának, hogy beleélje magát a vágyaiba, a reményeibe, az érzéseivel kapcsolatban, másszor pedig hirtelen hideggé, válik, és akkor ezt érzi, vagy ezt mutatja, és ha te például találkozol ilyennel, vagy ha nőként nézed, te magadban is megélsz ilyen érzelmeket, akkor tulajdonképpen nincs ezzel semmi baj, abból a szempontból, hogy ez csak fel akarja hívni a figyelmet arra, hogy amikor ilyen érzések vannak egy nőben, akkor bizony neki a háttérben megfelelési kényszerek lehetnek, és vagy olyan családból hozott hitrendszerek, amelyek nem engedik meg neki azt, hogy kifejezhesse a saját érzéseit, el kellett nyomni, vagy el kell nyomnia, vagy úgy érzi, hogy el kell nyomnia ezeket az érzéseket, és sok esetben szégyen is társul hozzá, tehát, hogy így, ha bármilyen módon érintett vagy, hasonló szituációban, vagy mint a külső figyelő, vagy pedig mint saját magadban megélő, akkor tudd, hogy ez van a háttérben, és ezzel lehet, sőt, célszerű foglalkozni és dolgozni, és hogyha valóban szeretnéd a párkapcsolatodat, az életedet javítani, akkor meg pláne fontos ezeknek utána nézni, és ő, legalábbis itt a lapok szerint, ez a szeretett személy, ez jelenleg ebben a fázisban van. Hogy ő mire fog jutni, azt még nem tudom, de megnézzük. Megnézzük, hogy akkor van-e összefüggés ezeknek az érzéseknek, ennek a lelki állapotnak a nézőhöz, van-e kapcsolódása a nézőhöz, ezeknek a lelki állapotok megélésének a szeretett személy részéről, tehát itt a konkrét kérdés az, hogy mit gondol ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatosan, illetve van-e összefüggés, van-e kapcsolódás a nézővel, ez az ő lelki állapotával, a gondolataira. Hát, amikor rád gondol, vagy a veled kapcsolatos gondolatainál mindenképpen fontos, hogy vagy azt gondolja, hogy neki a nézőpontját, a világlátását kellene megváltoztatni, mert hogy itt lehetséges, hogy kettőtök között csak titkos kapcsolódás van, vagy nem felvállalt kapcsolódás, és vagy az is lehet, hogy ha van közöttetek ilyen mélyebb, elmélyültebb beszélgetés, akkor ott nem biztos, hogy ő megnyilvánulhat olyan módon, ahogyan azt ő belül érzi, és inkább háttérbe kell szorítani az ő valódi véleményét,
Na, mert itt nekem a megfelelési kényszer jön ki. Tehát itt a végén a féltékenység az a félelem, de akkor megkérdezzük, hogy mitől fél. A nézővel kapcsolatosan milyen félelmei vannak itt a féltékenységre. Arra kérek, hogy mi az, amitől ő fél. Hát azt hiszem, hogy fél, hogy eltávolodnátok, ha ő... Tehát attól fél, hogy eltávolodnátok egymástól, ha ő kimondaná valódi gondolatait, a valódi érzéseit, vagy beszélne arról, hogy neki mi számít értéknek, és fél attól, hogyha ezt így elmondja, akkor az esetleg neked rosszul esik, és akkor emiatt lenne az eltávolodás kettőtök között, viszont így ő ezt magában tartja, és ez benne okoz problémákat. Na, de akkor itt a hamisságra kérnék szépen. Itt a magában tekintés, tehát a párkapcsolatokkal összefüggésben is vannak benne olyan ki nem mondott mondatok, amit azért nem mond ki, amit az előbb is mondtam, hogy úgy hiszi, azt feltételezi, hogy az neked nem tetszene, az nem lenne összhangban a te nézőpontoddal, és esetleg ez miatt ő nem akar konfrontálódni, nem mondja ki az igazat, bár vannak gondolatai, de az is lehetséges, hogy neked vannak esetleg olyan nézőpontjaid, olyan nézeteid egy párkapcsolattal, egy tartós kapcsolódással, vagy egy elköteleződéssel összefüggésben, ami túlságosan merevnek érező, és ezért túlságosan is azt hiszi, hogyha ő ennek ellent mondana, vagy ő bármilyen mást dolgot mondana róla, akkor azt te rosszul élnéd meg, és ezért nem biztos, hogy őszintén és nyíltan beszél. És itt még a tolvajra kérnék szépen. Lehetséges, hogy ő neki, amit mondtam az előbb is, hogy a családi minták hozott gyermekkorából, vagy abból a közegből, ahonnan ő származik, onnan a hozott családi minták, azok nagyon mélyen vannak az ő hitrendszerében, az ő világnézetében, és ezeket is háttérbe szorítja, amikor veled kapcsolatban van, vagy a veled kapcsolatos kommunikációjában, nem hozza felszínre. Talán nem is tudja eldönteni azt, hogy most ez jó lenne, vagy sem. Úgyhogy időnként szoktam ezt mondani, amikor így a női szereplő áll a középpontban a nézőknek, hogy főleg a férfiaknak, hogy de ez mindenkire másra is érvényes. Hogyha a másik bizalmát el szeretnénk nyerni, ahhoz először nekünk kell megnyílnunk, először nekünk kell megmutatni azokat a részeinket, amit egyébként nem mutatunk akárkinek, bárkinek. Tehát egy idő után kénytelen az egyik fél legalább elkezdeni nyitni, hogy a másikat rávegye arra, hogy ő is megnyíljon. Mert enélkül, a megnyílás nélkül, mint itt is látszik, elbeszéltek egymás mellett. Gyanítom, vagyis legalábbis úgy érzékelem itt, hogy ő neki nincs teljesen igaza abban, amit ő gondol veled kapcsolatban, de ő mégis ebben a hitben él. És ahhoz, hogy erről beszéljen egyáltalán, majd aztán később meg
meg is változtassa ezt a hitrendszerét, vagy ezt a nézőpontját, ahhoz legalábbis neked hát segítségére kell lenned mindenképpen. És aztán neki meg akarni kell változtatni rajta, meg neked is, ilyen esetben biztos, hogy van mindkettőtöknek olyan, amit egymástól át tudtok venni, illetve egyik a másiknak rávilágít ezekre a dolgaira. Tehát itt ez a lényeg, hogy csak akkor tud változtatni a másik fél ezen a nem teljesen helytálló nézetein veled kapcsolatban, hogyha te segítesz. Én így gondolom, és például amikor egyénit csinálunk, akkor ilyet nézzünk, vagy ilyet beszélünk meg egyénileg, hogy ki hogyan áll egy párkapcsolatban a beszélgetéshez, az intimitás megosztáshoz. Nem a szexre gondolok, hanem általában véve intimitásnak nevezzük azt, amikor megmutatjuk a titkainkat a másik személynek, hogy ez hogyan lehet, és gyakran azt tapasztalom, hogy az intimitásnak, az ilyen jellegű megnyílásnak a hátráltató tényezője az, hogy félünk attól, hogy kudarcot vallunk, vagy hogy a másik személy mit fog rólunk gondolni. Megnézzük, hogy nem az, hogy mit fog rólunk gondolni, mert azt már megnéztük, hanem azt, hogy mit érez. Most itt ez a szeretett személy a néző iránt, ez a kérdés, hogy milyen érzései vannak a néző iránt ennek a személynek. Hát rengeteg a félelem ebben a szeretett személyben, az kétségtelen. Minden egyes kérdésre kijött a félelem. Itt fél a veszteségtől, fél, hogy elveszít téged, mert nagyon vágyik egyébként rád, ugyanakkor pedig fél attól, hogy elszomorít téged, vagy az, ahogyan ő megnyilvánulna, az neked rosszul esne, és akkor ennek hatására te mondjuk hátat fordítanál neki. Na és akkor itt azt mondom megint, hogy ezt úgy lehet kivédeni, hogyha megmutatod egy kicsit magadból, megmutatsz neki, hogy ő rájöjjön erre, vagy elkezdesz valami ilyesmiről beszélni, és akkor meglátod, hogy ő hogy reagál. És persze nem mindenkire igaz ez, de aki erre nem vevő, az valójában az akkor nem hozzád való. Tehát akkor nem lesz belőle, el lehet vele évekig is nyuglődni, de hogyha nem tudtok így úgy beszélgetni egymással, hogy az órák perceknek tűnnek, akkor nem valószínű, hogy ez hosszú távon bármiféle működő kapcsolattá tud fejlődni. Na, megnézzük a szomorúságot. Igen, talán az első kérdésre, amit ott mondtam el, hogy neki a meglévő értékrendjén kellene nagyot változtatni, teljesen megújítani, mert hasonló pozícióban ott kijött az, hogy a múltban ő sokkal kisebb értékű dolgot is esetleg értékesnek tartott, de aztán megváltoztak a gondolatai, a véleménye, a nézőpontja, és akkor most pedig azt gondolja, hogy akkor ezt neki hátra kellene hagyni, vagy fordítva. Tehát, hogy ő például azt is érezheti, hogy az ő értékrendje az a tiédhez képest nagyon más, és ha ezt ő elmondaná neked, akkor az bizony téged szomorítana el, és akkor ezért így nagy változásra lenne szükség, igencsak mélyen. És itt nagyon fontos, megint csak ezt hangsúlyozom, hogy erről beszélni fontos. Féltékenységre kérnék szépen, tehát itt ez a félelem, ilyen veszteség, itt megint az jön ki,
hogy az érzelmi eltávolodástól való félelem az, ami benne van, fél, hogy már nem fogod szeretni, fél attól, hogy hogyan alakul kettőtök között az érzések, a veszteségre is kérek. Vagy lehetséges, hogy a múltban voltak neki olyan párkapcsolati megtapasztalásai, amelyek amelyek alapján ezt a félelmet ő magában kiépítette, és tulajdonképpen minden kapcsolat azért jön az életünkbe, hogy a korábbi kapcsolati sebeinket, és nem csak párkapcsolatot, hanem most másik bármilyen kapcsolatról beszélek, hogy a korábbi kapcsolati sérüléseinket, sebeinket, azt felismerjük, és dolgozzunk rajta, és meggyógyítjuk, mert csak akkor tudunk utána egészséges párkapcsolatban együtt élni, létezni valakivel, aki kiegészít bennünket, akivel beszélgetni tudunk, akivel jól tudunk együttműködni. Mindenki erre vágyik, de nagyon kevesen hajlandók ezért bármit is tenni. Azon kívül, hogy például itt ültök a videót meghallgatjátok, kevesen emelitek fel a telefont, mondom így, tehát nem, már régen ugye a kagylót felemeltük, tehát kevesen veszitek arra a fáradtságot, hogy beszéljünk. Ha meg beszélünk, akkor utána meg nem áll, a nagy többség nem kezd neki önmagán dolgozni. Elmondom sokszor, hogy ott vannak a blogbejegyzések, ingyen lehet rajta, lehet azzal elkezdeni, de nagyon látom, hogy nagyon nem szoktak, pedig ez férfinak, nőnek nagyon fontos lenne. És ha férfiak vagytok itt, akkor ugye nők mindig azon sírnak, lénak, hogy nem elég férfiasak a férfiak, miközben arról nem akarnak tudomást venni, hogy ők nem elég nők, és nem a körmökre és a egyéb külső megjelenésre gondolok, mert abban igenis nagyon is nőiesek tűnnek, de belső érték szempontjából pedig nem akarnak változni, nem akarnak ők sem, mint ahogy a férfiak sem ezeket a lelki terheket lepakolni és tisztítani, pedig egy egészséges, sem működő párkapcsolat csak azután lehetséges, hogyha mi magunkat helyén tudjuk kezelni, és nagyon érdekes tapasztalataim vannak ezzel kapcsolatosan, hogy amikor, milyen időszakban én helyen kezeltem magamat, meg amikor nem, akkor milyenek voltak a párkapcsolataim, meg milyen jött be, úgyhogy ez így tudnék erről sokat mesélni, de persze én nem voltam akkor tudatos, de most már így látom, hogy ott az volt a különbség. És itt az alján is az van, hogy azért nagyon vágyna rád, mármint a pakli alján, nagyon vágyna arra, hogy így veled kapcsolatban jó legyen a dolog, de azt hiszem, itt van mögötte félszegség, szégyen érzet, alábecsüli magát ő nagyon, azt érzékelem. De megnézzük, hogy hogyan alakul a következő egy-két hét, abból a szempontból, hogy ez a szeretett személy fog-e a nézőhöz közeledni, mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől a következő időszakban. Lássuk, hogy mire számíthat a következő egy-két hétben. No, hát úgy tűnik, hogy újfajta megközelítéssel tekint saját magába, nézi át a saját életét, és egy újfajta látásmódot próbál kialakítani azzal összefüggésben is, hogy ő milyen párkapcsolatot szeretne, és valójában mire vágyik, és amikor készítem a videót, mert ugye ez bármikor megnézhető, és bármikor érvényes, de most különösen
az lesz, hogy a jövő héten, például a következő egy hétben olyan energiák lesznek, ahol a férfi és a női energiák harmonikusan fognak egymáshoz kapcsolódni, egy gyógyító, egymást gyógyító energiák fognak megmutatkozni, és támogató jelleggel mindenkit tudnak segíteni, ha befogadjuk. Van az a mondás, hogy kérdés megadatik. Ez a lényege az egésznek, hogyha nem kérem, ha nem engedem meg azt, hogy ezek az energiák segítsenek nekem, akkor nem fognak segíteni, akkor csak elmennek mellettem. Ez pont olyan, mint ahogy a gyorsvonat elmegy egy állomáson, ennek ott nincsen megállója, de lehetséges, hogyha én ott veszek jegyet, akkor meg fog állni. A busznál szokott ilyen lenni, leginkább főleg a Londonban láttam ilyet, hogyha nincs valaki, nem inti le a buszt, akkor nem áll meg és megy tovább. De ha én szólok és leintem, mármint itt az univerzumot, leintem, hogy én a vágyaimat módosítottam, és én szeretnék kapni ebből a szép energiából, csak nem tudom, hogy hogyan, és akkor kérem, hogy mutassák az utat, akkor ebből részesedhetek. De ezt muszáj megtennünk. Anélkül nem fog jönni, és itt erről van szó, hogy itt lehetőség adódik arra. A kártyák például sosem konkrét eseményekről beszélnek, hanem annak a lehetőségéről beszélnek, és csak akkor fog bekövetkezni, hogyha az érintettek ezt így tesznek is ebben az ügyben, illetve vagy akkor nem fog bekövetkezni, hogyha rossz dologról van szó, hogyha tesznek ellene. Na de itt akkor megnézzük, hogy milyen belső gondolat ez az özvegy férfi, mi az, amit velő szembenéz, amivel kapcsolatosan elgondolkodik. Jaj, hát ő a párjával kapcsolatosan, hát ha van ennek a szeretett személynek van konkrét párja, akkor vele kapcsolatosan, hogy milyen vitáik vannak, és akár a pénzről, akár arról, hogy mi számít értéknek. És most még az jutott eszembe, hogy nagyon gyakran tapasztalható az egy pár esetében, hogy amikor ismerkednek, akkor például ezt nem tisztázzák, hogy kinek mi az érték. Főleg későbbi életkorban, tehát nem 20 évesen, mert akkor nem ezen jár az eszük, de később, mondjuk már 30 fölött, hogy mennyire fontos például a lelki megélés, vagy mennyire fontos valakinek az, hogy neki van hite, vagy nincs hite, vagy hogy ő hogyan szokott kérni, vagy hogy ő például csak a hétköznapi élet, a bulik és a jólét és a nyaralás és egyebek, tehát hogy ezek számítanak. Ez például kezdetben biztos, hogy nagyon lényegtelennek tűnő dolgok, de azért későbbiekben már, ahogy mondtam az elején, érdemes ezekről is beszélni, mert ha már most vannak ilyen eltérések, akkor ez egyre nyílni fog ez az olló, és egyre távolít majd titeket, míg ha mindkettőben ott van ennek a csírája, mondjuk, még ha nem is egyenlő mértékben, akkor viszont lehet, hogy ez pont közelebb hozna titeket, és ez jó lehet, tehát, hogy itt arról van szó, hogy mindenképpen ő magába néz ilyen szempontból, hogy mi az érték az ő számára, és akkor itt a vágyra kérnék még. Hát
Lehetséges, hogy itt a félelmei között, ugye nagyon sokszor kijött, itt át nem, hál' Istennek, a félelmei között ott szerepel a veszteségtől való félelem, de itt lehet, hogy a szokásait arra vágyik, hogy azokat ne kelljen neki változtatni, hogy abban ne legyenek olyan problémák, amit később aztán ő neki, ami nem lesz jó, és ami nem fog az ő lelkiismeretével összhangban lenni. És amit itt az előbb mondtam, hogy a lelki, hogy mit jelent az érték, itt olyan, mintha az ő lelkiismerete valamilyen módon beleszólna ebbe a hétköznapjaiba, a hétköznapi rutinjába, és ezzel kapcsolatosan lehetnek neki belső összetűzései, mi az ő vágya valójában. Úgyhogy ez néz ki a következő 1-2 hétre ennél a szeretett személynél. Itt nem arról mutatnak a lapok, hogy te veled lesz-e a találkozás, vagy hogy ti hogyan fogtok, de én úgy gondolom, hogy, vagyis legalábbis az én kirakásaimnak az a lényege, hogy megértsük a másik szemét, hogy benne mi játszódik le, hogy ő milyen érzésvilága van, hogy ő hogyan gondolkodik, és hogy ezt mi hogyan tudjuk magunkban elfogadni, magunkba integrálni, és akkor jobban érthetővé válik, mint ahogy ott az előbb is volt, hogy időnként úgy tűnik, hogy hiszt is. Mert hogy ezt akarom, aztán meg azt akarom. De valójában nem, csak ő neki van egy olyan gyermekkori korából származó sérülése, ami miatt hát bizonytalanabb bizonyos dolgokban, és akkor ez egyszer így nyilvánul meg másszor úgy. És ha ez így meg van beszélve, le van kezelve, akkor az mint ahogy a sebnél is most az jutott eszembe, hogy amikor az ember egy gyerekkel beüti a térdét, és akkor az le van kezelve, akkor az egy idő után elkezd összezsugorodni, és el is tűnik. Tehát, hogy valamit ilyen, az én kirakásaim leginkább ilyen célt szolgálnak, ezért ha ilyen módon tudok segíteni nektek, akkor egyéni kirakásra is szeretettel várlak benneteket, mert ez nagyon fontosnak érzem. Az is, hogy amikor beszélünk, akkor érzékelem a ti ellenállásotokat is, vagy a hozzátok közel álló személyek ellenállását is, de az oldáson is ugyanígy érzékelem, tehát amikor oldásokat csinálunk, akkor is érzékelem, hogy ti mennyire vagytok nyitottak-e felé, vagy mennyire kétkedők. Szóval azért ezt így átjönnek ezek a dolgok, és én ebben tudok segíteni nektek, hogy szebb és boldogabb párkapcsolataitok legyenek, mint amilyen eddig volt, mondjuk, vagy ha jó volt eddig is, akkor még jobb legyen, mindig lehet fokozni, és én ezt tudom nektek adni. Ha bármilyen véleményetek van, akkor írjátok meg kérlek kommentben azt is, hogy hogyan gondolkodtok ti erről erről, hogy a másiknak a háttérmotivációját megtudjátok. Ez érdekelne engem is. Kíváncsi vagyok rá, hogy erről mit gondoltak. Köszönöm a lájkot és a feliratkozásokat. Ezzel tudjátok a csatornát támogatni, hogy működjön, hogy tudjak ennyi videót készíteni, és mert hogy azért ez így sok időt elvesz, és addig nem más csinálok, hanem a videókat készítem, tehát azért ez fontos, hogy itt jöjjön vissza energiában, amit én beleteszek, akkor az így a ti részletekről is tudjon visszaérkezni, tehát ott is egyfajta adok-kapok egyensúly létrejöjjön. De amíg találkozunk legközelebb, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!